Fura 50 van. Hallod, Benni? Ezek melyik alszanak? Amilyen emberek. Hallod? Úgy megbasztam Esztert, hogy vért hányt, mindegy az lényeg, elküldve ezt a anyjának, bazd meg, haver helyett, Hoppá! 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 Ismered Zeiko Galacsot? Én is van. Itt is ugyanaz a zene megy. Diszkó, diszkó, jó, jó. Diszkó, diszkó, jó, jó. Diszkó, diszkó, jó, jó. Felcsúszik a gumiakkal, vigyázzál. Ezen vannak elefántok, amik bicikliznek, görkocsáznak, rollereznek, gördeszkáznak, bicikliznek. Most sem elfogadsz, hallod? Gyere. Figarom is kell hát. Ne, kérlek. Azt nem ide majd. Hallod, te meg majd most elfogadsz. Mert kicsit bűnös a szár. Egy pöppet. A 100%-os szesztivat, azt kitisztítja a fogait. Kiöli a bacikat. Hagyjál ma még. Nem tudom, hol van. Egyéb mágrémet. Ketchupot találtam. Fúj, bazeg, attól megy a hasam. Tóni, mennyit adsz ma a ketchupért, meg a tejért? Gyuri, hol van? Hol? Ott is mentyesedni. Megkoros. Oh yeah. De Teréz anya, hogy csinálja? Terész anya is nagyon be van most szívva. Te tudod, Zeiko Galásnak úgy kell szólni, hogy nagyon halkan. Szinte, hogy emberi fülét meg se hallja. Nem jött ki. De meg akarod simogatni Zeiko Galácsot? A válasz.